nem voltam ilyen kalapba pedig. Nem voltam ilyen kalapba pedig. Rá ő biztos rá fog előzni. Csavarra se nyújtanám majd. Mégis egy ballábasnak jó seged? Onnan ne kell csavarni, rendesen Jaj, mi sabát meg. Mi volt ez? Mi van? Pedig lehetne bajnokságot nyerni, mert nincs egy kiemelkedés. Komárom is gyenge. Sokodat gyenge. Hogy lenne neki? Most van ki. Segít, hogy szemüvegette. Ne tisztadt a labdát, ne táncoljon a labdát! Előre kiadnál. De rúgott neki, hát egy null. Az első! Most megy rá! Most van! Ez az, gyertek ki! Tiéd az, Zsolti? Ez a szép volt. Nem szokott a fociról, 15. De igen. Láttam, sokat volt valamikor. Sokat is. Ez is láb volt. Mi van, gyerekek? Hát azért már a labdával kéne foglalkozni, tátiak, nem a lábbal. Nem, táta a 6. volt 9. De pont ez a 10. helyezetnek 14. van. Ki kapott mutatókat? Nem. Ó, Ferikém, ezt egyből kellett volna sütni. Otthon csak egy győzelme van, Ó. és 4 döntetlen. Dogot csak idegen nem. Biztatóan. Az egy győzelme, így van. 3-2, igen. Ez az Ilyeténes! Az a sárga dob!